Szeretettel köszöntök mindenkit. Bújdosóné dr. Dani Erzsébet igazgatónő hivatalos elfoglaltsága miatt én mutatom be az intézmény partnerkapcsolatait. Ő jelenleg is partnerkapcsolatot épít. Mindenek előtt szeretnék gratulálni valamennyi könyvtárnak és dolgozóinak, akik minősített könyvtár címet vagy könyvtári minőségi díjat nyertek el. Amikor megtudtuk, hogy megkapjuk a címet, immár harmadik alkalommal, könyvtárszakmai főosztályvezető asszonnyal kíváncsiak voltunk, hogy milyen témával fognak felkérni bennünket erre a konferenciára. A partnerkapcsolat témaköre azért jó, mert a tevékenységünk széles spektrumáról lehet beszélni. A minőség irányítás elvei szerint legfontosabb partnereink a használók, az olvasók. Értük vagyunk, értük dolgozunk. Ezen a ponton csak olyan dolgokat tudok említeni, ami közhelyszerű és magától értetődő mindannyiunk számára. Így például az, hogy az udvarias, kulturált, nyugodt kommunikáció minden munkatársunktól elvárt. Tavaly Görög Ibolya protokoll szakértő volt a könyvtárunk vendége, és egy podcastben arról kérdeztem, hogy milyen a helyes könyvtárosi kommunikáció. Most őt idézem. Kell beszélni arról, hogy kit tegezek, kit magázok. Könyvtárosként nem tegezem le az olvasót. Ha ő igen, akkor a könnyebb kommunikáció érdekében üssek ő azt a pár percet kibírom, akkor visszategezem, de legközelebb már megint magázom. A magyar nyelvre vigyázni kell. A könyvtáros az értelmiségnek a csúcsa. Ők nem hibázhatnak nyelvtanilag sem. A csúnya beszédről meg már nem is beszélve. A könyvtárban csend van. Nem emelhetem fel a hangomat. Ha az olvasó netán felemelné a hangját, akkor is csak ártatlan szemekkel kell nézni rá, megvárni, amíg kidurran, és akkor miben segíthetek? A látott információban pedig az értelmiséget kell hoznom. Példát kell mutatnom az olvasóknak, hogy így is lehet. Testbeszédben állandóan figyelmet kell mutatni. Ha beszélek hozzá, nem csak a fejemmel, hanem a felső mellkasommal is felé fordulok. Apróságok ezek, tulajdonképpen majdnem ugyanolyan, mint egy átlagos emberi kommunikáció, annyival megtetézve, hogy egy könyvtárosnak még jobban kell vigyáznia arra, hogy ő a kultúra képviselőjeként van jelen. Minden megkeresésre reagálunk, és ezt igyekszünk gyorsan megtenni. Panasz esetén a panaszos a törvény szerint legfeljebb 30 napon belül választ kap. A közösségi média felületeken érkező hozzászólásokat, ha a szó használata nem indokolja, soha nem töröljük, szükség esetén pedig rövid időn belül válaszolunk. Nem magunktól kell kitalálnunk, hogy vajon mit szeretne a látogató. Kérdezzük meg, és mondja el maga. A használók elégedettségét és igényeit rendszeresen mérjük, egyes szolgáltatásaink igénybevételekor, és a könyvtári programok alkalmával is. A teljes működésünkre kiterjedő elégedettségmérést legutóbb 2022 utolsó negyedévében végeztünk. A kérdőívet több mint 1000 fő töltötte ki, 3/4 14 éven felül, és szintén 3/4 nő. Különböző tényezők szerint kértük a munkánk értékelését, valamennyi tényező átlagosan 4-esnél jobb értéket kapott, a válaszadók leginkább a könyvtárosok segítőkészségével voltak elégedettek, de magas értéket kapott a tájékoztatás szakmai színvonala, az előjegyzés és a könyvtárközi kölcsönzés is. A legalacsonyabb értéket kapott szolgáltatásokban azóta fejlesztések történtek, fejlesztettük internethálózatunkat, megújult honlapunk, új katalógusunk van, és 25 év után a felmérés alapján megváltoztattuk nyitvatartásunkat is. A megkérdezettek 94,22%-a elégedetten távozik könyvtárunkból. A használókhoz hasonlóan fontos partner a fenntartó is. Kecskeméten szerencsére nagyon jó kapcsolat van az intézmény és az önkormányzat között, kölcsönös bizalom és tisztelet jellemzi ezt a kapcsolatot. Én azt látom, hogy a fenntartó minden támogatást megad, hozzá tartozik, hogy csak indokolt esetben kérünk. A fenntartó tudja, hogy ha kérünk, akkor az értékkörző, értékteremtő dologra kell, legyen az szakmai cél vagy műszaki üzemeltetési kérdés. Ha szembe találjuk egy
magunkat egy problémával, akkor két út áll előttünk. Elkezdünk problémázgatni és siratjuk sanyarú sorsunkat, vagy megpróbáljuk megkeresni a megoldást és a lehető legjobbat kihozni az adott szituációból. Mi az utóbbira törekszünk, de ez párbeszéd nélkül nem működik, kellő nyitottságra van szükség, és arra, hogy tegyük félre vélt és valós sérelmeinket. A fenntartóval való jó kapcsolatnak köszönhetően az elmúlt években többször került sor bérfejlesztésre és a növekvő feladatokhoz státuszbővítésre. Le tudtuk cserélni integrált könyvtári rendszerünket, beléptetőkaput vásároltunk, megtörtént a Széchenyi Városi Fiókkönyvtár teljes felújítása, a Hetényegyházi Fiókkönyvtár nyílászáróinak cseréje, és könyvtári programjainkat, közöttük a Középpontban a Katedra című pedagógus továbbképzést is támogatja Kecskemét városa. A sort lehetne folytatni, itt csupán a legfontosabbakat emeltem ki. Folyamatban van a 29 éves főépület energetikai korszerűsítésének az előkészítése is, bízunk benne, hogy ez is hamarosan meg fog történni. Egy intézmény közvetlen belső partnerei a munkatársak, és ez egy új területhez, a szervezeti kultúra kérdésköréhez vezet bennünket. A belső kommunikáció leghatékonyabb módja az e-mail, ami gyors és visszakövethető. Használjuk a másolatban küldés funkciót, ezen felül a felső vezetőkkel azonnali üzenetküldő felületen is közös csoportban kommunikálunk. Az ülésezések rendjét, gyakoriságát, dokumentációját az SMS rögzíti. A kollégák ötleteiket, javaslataikat a szolgálati részben elhelyezett ötletládába is bedobhatják. Ezek közül már több meg is valósult, egyebek mellett az ülőmunka kompenzálására az egészségmegőrzés érdekében hétfőnként gyógymasszőr érkezik hozzánk. A könyvtárépület átadásának évfordulóján évről évre bográcsos főzős közösségi napot tartunk. Karácsonyi ünnepségünkre nyugdíjas és kisgyermekükkel otthon lévő munkatársainkat is meghívjuk. Szintén közösségi alkalmak, a pizsipartik, farsangi összejövetelek, a 2015 óta működő könyvtári kórus és a heti rendszerességű egészségmegőrző munkahelyi torna. Szakmánkon belül úgy tudom ritkaság, de nekünk van kollektív szerződésünk, ami rögzíti például a következőt. A munkavállaló lelki, mentális és fizikai egészségének megőrzése érdekében hetente maximum 2 órában a szolgáltatás zavartalanságát biztosítva munkaideje terhére vehet részt a könyvtár által szervezett közösségi programokon, például vagy konferencia, vagy kóruspróba, vagy nyilvános előadás, vagy torna, stb. Családbarát könyvtárként a dolgozók szükség esetén behozhatják magukkal munkahelyükre a gyermeküket, de a munkahely és a magánélet összehangolását segíti a hétfőnkénti otthoni munkavégzés lehetősége is az SMS-ben rögzített feltételek szerint. Fontos a megfelelő, folyamatosan gondozott és aktualizált partnernyilvántartás. Ennek kell, hogy legyen egy egyszemélyi felelőse, ez nálunk az igazgató titkárnője. Ugyanakkor minden partnerhez tartozik egy közvetlen kapcsolattartó, aki mindig jelzi neki a változásokat. Azt gondolom, az természetes, hogy sok kapcsolat személyes ismerettségből adódik, azonban az a cél, hogy ezek intézményi szintű együttműködésekké váljanak. Nem függhetnek egy-egy személytől. Fontos a partnerek tisztelete, megbecsülése, időigényes, de sokkal elegánsabb és főleg hatékonyabb például személyre szóló meghívót küldenünk megszólítással. Azután érdemes arra is törekedni, hogy látogassuk más intézmények programjait. Természetes, hogy mindenütt nem tudunk ott lenni, de törekedni kell rá, hiszen úgy várhatunk el részvételt másoktól, ha mi is érdeklődést mutatunk. Itt a képen Szeberényi Gyula Tamás országgyűlési képviselő úr és Rosta Szabolcs vármegyei múzeum igazgató szerepel egy könyvtári programunkon. 2024-ben elégedettségmérést végeztünk partnereink körében. A válaszok 2/3 az általunk ellátott kis településekről érkeztek, de Kecskemétről is minden területről kaptunk visszajelzést. 5 szempont szerint kértük, hogy értékeljék a munkánkat.
A partnerek által adott minősítési értékek mindegyik tényező esetében 4,8 fölötti átlagot mutatott, a szakmai tudás, a partnerekkel való bánásmód és a megbízhatóság esetében pedig 4,9 fölött. A válaszadók 94%-a biztosan, 6%-a pedig valószínűleg ajánlaná másoknak is partnerként a könyvtárat. Sokan fogalmaztak meg véleményt saját szavakkal is, ezek legnagyobb része az elismerés és köszönet kifejezését tartalmazták. A megfogalmazott konkrét javaslatok további együttműködésekre, közös szakmai programokra vonatkoztak. A Katona József Könyvtár nagyon sok szoros, jó partneri kapcsolattal rendelkezik, és ezeket az együttműködéseket igyekszünk írásban is rögzíteni. A teljesség igénye nélkül az elmúlt években kötött néhány fontosabbat fogom most említeni. 2022-ben együttműködési megállapodást írtunk alá a Debreceni Egyetemmel, 2023-ban pedig megnyitott a Debreceni Egyetem Bölcsészettudományi Karának kecskeméti kihelyezett könyvtár és információtudományi tanszéke. 2022-ben kötöttünk együttműködést a Katona József Nemzeti Színházzal, aminek keretében egymás szolgáltatásainak népszerűsítését vállaltuk, de ennek a kapcsolatnak köszönhetően több színházi előadás is megvalósult már a könyvtárunkban. A Petőfi Emlékévben Petőfi nyomában címmel országos online játékot hirdettünk, amiben a Kecskemét Film Kft. És a Petőfi Kulturális Ügynökség volt együttműködő partnerünk. A Kecskemét Film Kft. Készítette új Babamama szobánk falának dekorációját, de a Kecskeméti Animációs Filmfesztivál eseményeinek is rendszeresen otthont adunk. Itz és Mihály zenetörténész kecskeméti vonatkozású írásainak digitalizálása alkalmával a zenetörténész özvegye mellett a Kodály Intézettel kötöttünk megállapodást, az intézet hallgatói azóta is rendszeres fellépői programjainknak. 2024-ben szoftverváltásra került sor, Olibról Huntékára váltottunk. A Kultóval történt szerződéskötés mellett a Kecskeméti Médiacentrummal is megállapodást kötöttünk. Az 1985-ben indult Kecskeméti Televízió adásainak digitalizálási munkájában veszünk részt, ami nyilvánvalóan egy hosszú távú stratégiai együttműködés alapja. De az élet nem áll meg. Jövő héten, hétfőn a Katona József Múzeummal és a város vezetésével a közelmúltban elhunyt Tóth Sándor 1 millió darabos fotóhagyatékának a feldolgozásáról tartunk sajtótájékoztatót, kedden pedig a Bács-Kiskun vármegyei rendőrfőkapitány úrral írunk alá együttműködési megállapodást. Vármegyei feladataink tekintetében örömmel osztom meg a kollégákkal, hogy tavaly ősszel a Városföld csatlakozásával 91 településre bővült az általunk ellátottak köre. Munkatársaink folyamatosan kapcsolatban vannak a kis településeken dolgozókkal és a helyi önkormányzatokkal. Régiós könyvtárként a dél-magyarországi vármegyék, Baranya, Békés, Csongrád-Csanád, Somogy-Tolna és Bács-Kiskun vármegyék szakmai munkájának a koordinálása tartozik hozzánk. A regionális feladatkör kiemelt figyelmet fordít határon túli kapcsolataink erősítésére. A horvátországi Pélmonostoron és Szabadkán rendszeresen végzünk elsősorban módszertani segítségnyújtást, munkatársaim bemutató foglalkozásokat, robotika foglalkozásokat tartanak. Évek óta résztvevői vagyunk a Jövő Könyvtára konferenciának Székelyudvarhelyen, 2023-ban pedig a Városi Könyvtár Fuss neki programjába is bekapcsolódtunk. Rendszeresen segítjük határon túli partnereinket könyvadományokkal is, elsősorban Székelykeresztúrt, Beregszászt és Szabadkát. Meglévő jó kapcsolataink ösztönöztek bennünket arra, hogy ezeket tovább erősítve és újakat kötve a könyvtári kihívás pályázat keretében Határtalan olvasó címmel pályázzunk az első külön kategóriában. 2024-ben együttműködési megállapodást írtunk alá a Bolgár Nemzeti Könyvtárral. A kölcsönös dokumentumajándékozásokon és a szakmai tapasztalatcseréken túl
a bolgár kollégák kifejezetten a digitalizáló műhelyünk tevékenysége iránt érdeklődnek. Nemzetközi partnerkapcsolataink bővítésének lehetőségét hozza a Bobcats Nemzetközi Könyvtár és Információtudományi Konferencia is, ahol igazgatónő és munkatársaink idén már harmadik alkalommal képviselték a Katona József Könyvtárat. Összegzésül nem elég jól dolgozni, láttatni is kell, nem elég együttműködni, azt dokumentálni is kell. Kecskemét város vezetése maga is szorgalmazza a helyi intézmények, szervezetek együttműködését, és a Katona József Könyvtár minden kezdeményezéshez nyitottan áll, sőt sok esetben kezdeményezőként lép fel. Erre bátorítunk minden könyvtárat és minden kollégát. Köszönöm szépen a figyelmet!